Üdvözlök mindenkit, Liza vagyok, ez itt a Végig Sima. Ez alkalommal nagyon mutatós mintát kötünk, kis karikákkal vagy tallérokkal, melyeket 3-3 szem jobbra, illetve balra keresztezésével alakítunk ki. A mintaegység 8 szem, 2 fordított, 6 sima. Ezt ismételjük, és a végén még van 2 fordított szemünk a szimmetria miatt, illetve a 2 szélszem. Ezen a mintán, ahol 4 mintaegységet kötöttem, összesen tehát 4x8 plusz 2 plusz 2, 36 szem van a tűn. Magasságban a mintaegység 12 sor, a második 6 sor azonban az első 6 ismétlése. A 6 sima szemből álló kis karikákat vagy tallérokat úgy alakítjuk ki, hogy az első 3 szem esetén egy szemet jobbra húzunk el a másik kettő előtt, a második 3 szemnél pedig balra húzzuk el ezt az egy szemet a másik kettő előtt. Majd úgy zárjuk le, hogy ezt az egy szemet balra húzzuk el a másik kettő előtt, a második 3 szemnél pedig jobbra. Így haladunk a mintával végig. A páros sorokban a visszáján fedetten kötünk, ami azt jelenti, hogy végig 2 sima, 6 fordított szemet fogunk kötni, függetlenül attól, hogy a színén éppen 6 sima szemet kötöttünk, vagy a keresztezések sorában tartunk. Együtt ennél egy kisebb darabot fogunk megkötni 2 mintaegységgel, ami azt jelenti, hogy 2x8 plusz 2 plusz 2, 20 szemmel kezdünk majd. 20 szem van tehát a tűn, indulunk az első sorral, az első szélszemet mindig simán átemelem, az utolsót pedig fordítottan kötöm majd. Szélszem, 2 fordított, 6 sima, 1 mintaegység. Újra kezdjük. 2 fordított, 6 sima, 2. Itt fejeződött be a második mintaegység, és az ismétlődő mintaegységek után a szimmetria 2 szeme fordított. És a szélszem. Ez volt az első sor. A második sor következik a visszáján, szélszem, és fedetten kötünk, ami azt jelenti, hogy van 2 sima szemünk, amit 6 fordított követ. Két sima, 6 fordított, 2 sima, szélszem. A továbbiakban a páros sorokat a visszáján ugyanígy kötjük, akár lesz keresztezés a sorban, akár nem. A harmadik sor következik, ebben a sorban keresztezni fogjuk a szemeket, mégpedig úgy, hogy a 6 sima közül az első 3-ban egy szemet balra húzunk el a másik kettő előtt, a második 3 szem esetén pedig egy szemet jobbra húzunk el a másik kettő előtt. Nézzük, hogy hogy csináljuk ezt. Szélszem, 2 fordított,
Itt jön egy balra keresztezés, ehhez a következő három szemet áttesszük a jobb tőre. Az első szembe elől beleszúrunk, a másik kettőből kihúzzuk a jobb tőt, majd újra fölvesszük a szemeket, és áttesszük az első szem elé a bal tőre. Ebben a sorrendben mindhárom szemet simán kötjük. Egy, kettő, három. Itt tehát balra húztunk el egy szemet a másik kettő előtt. Most ugyanezt jobbra fogjuk megtenni. Áttesszük a három szemet a jobb tőre, és most az első kettőbe szúrjuk a bal tűt, hátul. Kihúzzuk a harmadik szemből a jobb tűt, visszatesszük, másik két szem elé tesszük, és ebben a sorrendben kötjük mind a három szemet simán. Egy, kettő, három. Ezzel tehát jobbra kereszteztük az egy szemet a másik kettő előtt. Ezt fogjuk ismételni végig. Két fordított. Következő három szemet áttesszük a jobb tőre. Elől beleszúrunk az első szembe. Következő két szemet elé tesszük, és ebben a sorrendben kötjük mindhármat simán. Jobbra keresztezés következik. Hátul szúrunk az első két szembe. A harmadikat eléjük hozzuk, és ebben a sorrendben kötjük mindhármat simán. Újra van tehát egy balra, majd egy jobbra keresztezésünk. És még van a szimmetria szeme, a két fordított, és a szélszem. Ez volt a harmadik sor. Megkötöttem a negyedik sort a visszáján fedetten, ami azt jelenti, hogy két sima hat fordított szemmel haladtam végig. Most következik az ötödik sor, ahol újra keresztezzük a szemeket. Az első három esetén jobbra, a második három esetén balra húzzunk el egy szemet, majd a másik kettő előtt. Nézzük tehát, szélszem, két fordított. Jön egy jobbra keresztezés, áttesszük a három szemet a jobb tőre, és hátul szórunk az első két szembe, a harmadikat eléjük hozzuk, és ebben a sorrendben kötjük mind három szemet simán. Ez volt tehát egy jobbra keresztezés. Következő három esetén balra, három szem a jobb tőn van, elől szórunk az első szembe, a másik két szemet elé tesszük, és ebben a sorrendben kötjük mind három szemet simán. Két fordított. Újra jobbra keresztezünk, három szemet áttesszük a jobb tőre, hátul szórunk az első két szembe, a harmadikat eléjük hozzuk, és ebben a sorrendben kötjük mind három szemet simán. Balra keresztezünk, három szemet áthozzuk a jobb tőre, elől szórunk az első szembe, másik kettőt ez elé hozzuk, és ebben a sorrendben kötjük
mindhárom szemet simán. Két fordított. Szélszem. Ez volt az ötödik sor. Megkötöttem fedetten a hatodik sort a visszáján, végig két sima hat fordítottal. Most a hetedik sorhoz értünk, ahol látjuk, hogy nem fogjuk keresztezni a szemeket, egész egyszerűen csak két fordított hat simával haladunk végig. Szélszem. Két fordított. Hat sima. Két fordított, hat sima, és még két fordított, valamint a szélszem. Ez volt a hetedik sor. Megkötöttem a nyolcadik sort fedetten, végig két sima hat fordítottal, és most a kilencedik sor következik, ahol újra keresztezni fogjuk a szemeket. Először balra, majd jobbra. Nézzük tehát a kilencedik sort. Szélszem. Két fordított. Balra keresztezünk tehát. Három szemet áttesszük a jobb tűre. Elől szúrunk az első szembe. Másik kettőt elé hozzuk, és ebben a sorrendben mindhármat simán kötjük. Balra kereszteztünk, tehát kezdjük szépen bezárni a kört. Következő három szem esetén ugyanezt jobbra tesszük meg. Áttesszük a három szemet a jobb tűre. Az első két szembe hátul szúrunk. A harmadikat előre hozzuk. És ebben a sorrendben mindhármat simán kötjük. Szépen kialakult az első kis karikánk, vagy tallérunk. Újra két fordított, balra keresztezünk, elől szúrunk az első szembe, másik kettőt elé tesszük, ebben a sorrendben mindhármat simán kötjük. Balra kereszteztünk tehát, ugyanez jobbra. Három szemet áthozzuk a jobb tőre, hátul szúrunk az első kettőbe. Az eddigi harmadik lesz az első. És ebben a sorrendben mindhárom szemet simán kötjük. Bezárult a másik karikánk is. És még a szimmetria szeme két fordított, valamint a szélszem. Ez volt a kilencedik sor. Megkötöttem a tizedik sort fedetten, azaz két sima hat fordította. Most a 11. sor jön, ahol a következő karikát kezdjük kialakítani úgy, hogy először jobbra, majd balra húzunk el egy szemet. Szélszem. Kettő fordított. Jobbra keresztezünk tehát. Három szemet áttesszük a jobb tőre. Hátul szórunk az első két szembe. Az eddigi harmadikat eléjük tesszük, és ebben a sorrendben mindhármat simán kötjük. Következő hármat balra keresztezzük. Ehhez elől szórunk az első szembe. Következő kettőt ez elé hozzuk, és ebben a sorrendben mindhárom szemet simán kötjük.
Újra, két fordított. Jobbra keresztezünk, három szemetet tesszük a jobb tőre. Hátul szórunk az első kettőbe. Az eddigi harmadikat eléjük tesszük, és ebben a sorrendben mindhármat simán kötjük. Balra keresztezés jön, három szem a jobb tőre, elől szórunk az első szembe, kettőt előre hozzuk, és ebben a sorrendben mindhármat simán kötjük. Két fordított, szélszem. Ez volt a 11. sor. Megkötöttem fedetten a 12. sort, végig két sima 6 fordítottal haladva, és ezzel egy mintaegység végére értünk, a továbbiakban ezt a 12 sort ismételjük. Habár akár 6 soros mintaegységnek is vehetjük. Igaz, hogy a 12 sorral alakul ki egy kis karikánk, de gyakorlatilag 6 sort ismétlünk magasságban. Akkor két mintaegységet kötöttünk. Együtt tehát két mintaegységet kötöttünk szélességben, a nagy mintán 4-et, magasságban pedig 2-t, ha 6 sorral számolunk. Ez esetben a nagy mintán 5-öt, ha a 12 soros mintaegységgel számolunk, akkor a kicsi darabunk egy mintaegység, a nagy pedig 2,5. Ha tetszett ez a videó, kérlek, lájkoljátok és iratkozzatok fel a csatornára. Köszönöm szépen mindenkinek, aki ezt eddig már megtette. Remélem, hamarosan találkozunk, addig is jó kötést kívánok mindenkinek!